jelentetek ezen a csodálatosan szép ünnepen, amikor Panika nénit köszöntjük a 90. születésnapján, és az volt a kívánsága, hogy szeretne meg először is néhány szót mondani. Hát szeretettel köszöntök minden szemét, aki ezen a szép napon megjelent. Én csak úgy titokba akartam ezt megünnepelni zárt körbe, de nagyon nagy örömmel és boldogsággal veszem, mert csak szeretettel jött mindenki, aki ezen a napon tiszteletét adta azzal, hogy eljött. Köszönöm a Nyugdíjas Klubnak, hogy 85 éves korba befogadtak tagnak. 5 éve vagyok Nyugdíjas Klubban, de külön köszönet Monikának, mert már abban a 85-ös első évben részt vehettem a népdal csoportba is, és még a művelődési csoportnak is tagja voltam, fölkértek a nagymama szerepire, és látom, itt vannak az unokájaim is külön. Nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy ti is gondoltatok rám, úgyhogy minden szeretetem irántatok, és köszönetem, hogy megjelentetek. Köszönöm. Kedves szavai, ez annyira természetes, hogy nagyon-nagyon szeretjük, mert ő olyan egyéniség, akit csak szeretni lehet. És fogadja szeretettel, és fogadjátok szeretettel ezt a szerény kis műsorokat, amivel készültünk a szülinapra. Legelőször én szeretnék egy kis rövid verset elmondani Panika néninek. Mit is kívánhatnék annak, kit szeretek, csak is jót és szépet. Öröm és boldogság legyen a nyomában. A rossz, a baj és a bánat távol maradjanak. Kik fontosak számára, nagyon-nagyon szeressék. Napjait ragyogja beszikrázó napsütés. Éjszaka, álma legyen éles, mint a méz. Kívánom, hogy minden vágya teljesüljön. Kedves családjával együtt még sokáig örüljön. Isten éltesse erőben és egészségben. Még köszönöm. Isten éltesse. És akkor én is szólnék pár szót Panika nénihez. A kis írásomnak ennyi is a címe, Panika néni. Az ő lényének van egy csodás bája. Pár évig ő volt társulatunk nagymamája. Ő az, ki számomra közben erőt ad, bizony, mikor találkozunk, azt mondja, ne hagyd, mondja, jól csinálod, írjad, folytasd. Szeretettel gondolunk rája, leszel ugye továbbra is csapatunk szerető nagymamája. Igen. Ezen a ponton kis csapat nevébe mondom, szeret téged a csapat, apraja és nagyja. Úgy gondolsz te is erre a csipet csapatra? Akár egy nagymama? Igen. Szívesen lát téged minél sűrűbben. Ez a néhány unoka. Köszönöm szépen. Egy szálvirág meghajol, két kezével átkarol. Szeme a szemedbe néz, távolról ölel a kéz. Simuljanak a ráncok, szikrázva járt a táncot, színes szirmok kavalkádja, virágozzék világpálya. Ropja gyökér, ropja levél, holnap is még boldog legyél, holnap is még holnap után, de legalább egy életen át. E napon mindenki csak szépet kívánjon, megkérem az Isten, örökké megáldjon. Szebb ajándékot most úgy sem adhatok, ezerszer kívánom sok boldog születésnapot. Most először mondták el így egy. Most a szívem.
Isten drága kis unokáim. És most várjátok egy pillanatot. Egy kis köszönet a kedvességtekért. Én meg először kérnék bocsánatot, hogy ne tegyezem, ugyanis az első napom így van. Ez a nap a te napod, csak egy nyúló állapot. Kívánom én tenéket, hogy szebb legyen az életed. Szerető kis családod, oltalmazó palástod. Ők adják a fényeket, reménnyel teli éveket. Veled együtt örülnek, szeretettel ölelnek, így maradjon a jövőbe, boldog légy az életbe. Sok boldog születésnapot! Most én következek a sorba. Drága Pannika néni, születésnapod ez a nap. Érezze magát nagyon boldogan. Feletedben, békességben, családjában, egészségben. Boldogsága megmaradjon, egész évben kitartson. Jövőre is jövünk páran, ketten, négyen, vagy százan. Mindannyian gratulálunk, barátságból, szeretetből, őszinte tiszta szívünkből. Isten éltesse még nagyon sokáig, jó erőben, egészségben. Ezt kívánja a Csipes csapat. Hát ezzel még nincs vége a köszöntésnek. Én következem, Pannika néni. Kívánok örömet, derült, boldogságot, otthonodba békét, kertedbe virágot, fejed fölé napot, csillagtengereket, köréd tiszta szívű embereket, lábad alá utat, biztosan járhatót, szívedbe éneket, magasba szárnyalót, ajkad köré mosolyt, lélekmelengető, múltat, jelen, jövő, egyként szerethető. Szemedbe sugaras szivárvány fényeket, melyek megláthatják a rejtett lényeget. Újult erőt adó, örömmel telt perceket, így kívánunk neked boldog születésnapot, Pannika! Én is szeretnék egy köszöntőt mondani a Pannika néninek, nem csak magam, hanem mindannyiunk nevében. Kedves emlék lesz a múló évek fénye, emlék csupán. Merengő szíveddel, 90 évesen, e szép délután. Mosolyul az arcodon, ne legyen könnyes a szemed. Minden, ami emlék, csak a tied, eddigi életed. Soha se emlegesd hiúsággal, amit adtál, de szívedben büszkén nőrizd, amit másoktól kaptál. Lehet körülötted vaksötétség, a szíved szeretete akkor is énekel. Valaki megfogja a kezed, de soha ne engedd el, mert ő az, ki égig emel. Lépteidnek hűtársa legyen a tiszta szeretet. Mondd, mit kívánhatnánk még neked egyebe. Mi mindannyian szívből szeretünk, ugye? Ezt nem feleded. Az a te gazdagságod, ha a családod szeretetében fürdik a lelked. Jó érzéssel nézz vissza, s lásd, ki volt melletted. Lásd, hogyan alapozták meg szüleid, majd építetted fel az életed. Hadd a múltat, sokáig élj egészségben, s boldogságban közöttünk, s minden percben érezd, hogy nagyon, nagyon szeretünk. Én folytatnám a sort. Létezik egy megfoghatatlan ajándék, amely többet ér, mint bármi, amit a kezünkbe foghatunk. Ezt nevezzük önmagunk oda ajándékozásának, vagy jelenlétünk ajándékának.
Panika néni születésnapján a mi szívünk is feldobog, s szeretnénk a pacsirtáktól lehozni egy dallokot. Szeretnénk a rétvirágát learatni mind, de mind. Szeretnék aranyat merni abból, mit napsugárhint. Szeretnék a magas égről levenni egy csillagot, s a sok fénnyel, ragyogással megülni egy szép napot. Hely, de mindez lehetetlen, nincsen kincsünk, semmi más, csak örvendező szívünk, mely szerető és hálás. Kérjük szépen ezt a szívet, s ajándékát fogadja el tőlünk most, kívánjuk, hogy legyen élte hosszú és boldog nagyon. Még nincs vége. 90 év. 90 dolgos, hosszú év. Tessék mondani, milyen volt? Hosszú? Esetleg elment, elfutott? Lehet, ám sose unatkozott. Tüsténkedni látom a kertben. Napi dolgokat intézi, boltba megy, stb. Közben megáll, kicsit beszélni. Ezek után ereje még van a klubba elmenni. Betén. Magát ott is hasznossá tenni. Hiszem, tán inkább tudom, ez lehet titka egy szép kornak. A mozgást folytatni, családot, ismerősöket szeretni, szeretni akár ismeretlenül, így téged is szeretet vesz körül. Éljen soká, soká éljen. További szeretetben, hosszantartó egészségben, teljes megbecsülésben. Így legyen. Köszönöm. Akkor az alá mehetne a... Akkor igen, a nagymamás. És ahogy mondtam, még mindig nincs vége. Mert hogy mint társulatunk nagymamája, drága nagymamához is szól írásom. Tehát drága nagymama, róla szólott már sok-sok óda. Ám 1969-ig sláger még soha. De most már szólhatna. Soha nem szólott róla. A nagymami, kinek úgy sincs semmi dolga. Ám övé az ing leszakadt gombja, családnak minden has és fejfájása. Ricinust és aspirinta erre tartja. Fáj a fejed, kedves? Három evőkanálnyit a rucinusból, és megoldja. Gondolni sem tudsz többé a fejfájásra. A nagymamáknak bizony mindenre van megoldása. Szeretettel gondolunk rád, mindannyiunk nagymamája. Köszönöm.